be all fat times, and as time flies, I'll be back in the light. I'm indestructible, highly combustible, like the unstoppable spirit in chat. I'll be the maker, creator, the champion. Opportunity, come at me, jump on. I'm ready to rock, I'm ready to roll, I'm ready to battle the next man. Now ain't no question what the cost, ain't no stopping me. I'm in the game, this is my home, I'm with my family. I'm building a muscle, I'm building up strength, I'm building a legacy. I'm next generation. Molnár Viktor, a rendezvény operatív igazgatója. Szia, Viktor! Hát stílusosan, sziasztok, majdnem az utcán beszélgetünk. Így van. Mesélj nekünk, hogy keveredett ez a világszínvonalú verseny Budapestre? Miért pont itt tartják? Volt egy pályázat, amit a Nemzetközi Sportszövetségek Globális Szervezete meghirdetett, és Budapest is elindult ezen a pályázaton, ezen az egészen. És olyan világvárosokat, mint Los Angeles, Tokió vagy Barcelona megelőzve, végül is 2019 márciusában Budapestre esett a választás. Óriási lehetőség, de egyben egy nagyon-nagyon kemény munka volt, ugyanis 6 hónapunk volt, hogy összerakjuk ezt a világon először megrendezésre kerülő ilyen jellegű multisporteseményt. De ha minden igaz, akkor sikerült, ugyanis holnap útjára indul. Hogy fog kinézni ez a 3 nap? Ugye azt mondtam már, hogy péntektől vasárnapig lepitek el az utcákat. Mivel lehet majd találkozni, illetve kikkel? 6 darab versenysport és 2 darab bemutató sport fogja képviseltetni magát. Ez a 6 versenysport a BMX freestyle, az inline görkorcsolya, a parkour, a breaktánc, a 3x3 kosárlabda és a freestyle repülőkorong, magyar nevén frisbee. Imádom ezeket a megnevezéseket, mindegyikből nagyjából csak a felét értem, ami effektív a sportágra vonatkozik, és meg van fűszerezve egy ilyen sportos freestyle vagy streetes jelzővel. És kik azok a versenyzők, hiszen ugye ide világklasszisok érkeznek, hogy összemérjék a tudásukat, akiket el tudtatok hívni? Egészen pontosan 5 kontinensről 300 profi versenyző vesz részt ezeken a versenysportokon. Tudni kell azt, hogy ez egy nemzetközi szövetségek által kvalifikált, kvalifikációs rend alapján jutottak ide be. Tehát egy nagyon szigorú rend alapján. Tényleg azt lehet mondani, hogy a világ top elit atlétái vannak ezekből a sportokból, vagy lesznek, versenyeznek majd a következő 3 napon. Viszont örülhetünk és szurkolhatunk majd magyaroknak is, ugyanis a 3x3-as férfi és női 23-as válogatott is részt vesz. Ők alanyi jogon bekerültek, mint a 3x3 kosárlabda elitje. Ezen kívül kaptunk egy szabad kártyát a BMX freestyle-ra, valamint a parkourban 4 magyar versenyző, illetve a breaktáncban is képvisel minket magyar versenyző. Na szuper, akkor a magyaroknak is tudunk majd szurkolni. Mennyire buli ez, hiszen már a felvezetőből lehetett látni, hogy tényleg óriási hangulatra készültök, meg nagyon jó hangulatot fogtok csinálni, meg azt gondolom, hogy önmagában ennek a világnak megvan egy ilyen speciális hangulata. Mennyire komoly megméretetés ez, és mennyire buli? Az utcai sportok kéz a kézben járnak a zenével, a divattal, ezzel az urbánus kultúrával, úgyhogy emiatt igen, nagyon fesztivál hangulata lesz az eseménynek. Mi is a sportok mellett készülünk ugye számos kulturális és zenei programmal, úgyhogy inkább egy ilyen sporti zenei fesztiválnak mondanám ezt a 3 napot. A sportesemények maguk viszont nagyon magas színvonalak lesznek, tehát a nemzetközi szabályrendszerek szigorú betartásával kerülnek levezetésre. Ezért is jöttek el a világ legkomolyabb sportolói, akik, mivel a 3, pontosabban a 6 versenysportban 3 a következő olimpiákon képviselteti magát bemutató sportként, ezért bátran mondhatom, hogy a jövő olimpikonyai vesznek részt ezeken a versenyeken most. Örülök, hogy felhoztad az olimpia témát, hiszen az tök érdekes, hogy ugye ezekkel a sportokkal most itt, ebben a 3 napban főleg az utcán találkozhatunk. Nagyon jellegzetes szaga van, az utcát érezzük benne, tehát hogy ez az egész világ azért tényleg, tehát hogy na, el tudjuk képzelni, ugye, hogy miről beszélek, csak hebegek, habogok, hogy mi lesz ezekkel a sportokkal akkor, amikor olimpiai sportág lesz belőle, és ez a fajta freestyle meg street vonal eltűnik belőle, ha egyáltalán eltűnik belőle. Ezeknek az utcai sportoknak a street jellege ugyan el tud egy picit kopni azért, mert egy szabályrendszerbe be kell szorítani őket ahhoz, hogy értékelhetőek legyenek. Viszont ami elvehetetlen érdemük ezeknek a sportoknak, az a kreativitás és az egyediség. Ugyanis akár csak a BMX freestyle-t nézzük, akár a breaktáncot nézzük, ez gyakorlatilag egy ilyen fizikai művészet, ha lehet így mondani.
Tehát függetlenül attól, hogy a szabályrendszer, a lebonyolítása, az egyes meneteknek az időbeosztása bizonyos keretek között történik, az a szabadságfaktor, ami az egyes sportolóknak, művészeknek, vagy tényleg ridereknek megvan, az elvehetetlen a sporttól. Ettől akkor fog ez az életben maradni. Ez meg is marad. Így van. Milyen koncertekre lehet számítani, hiszen ugye amikor eljön az este, akkor itt azért beindul a buli. Igen, amikor leszáll az éj, akkor a versenysportokat felváltják a koncertek. Megpróbáltuk itt is a sportoknak megfelelő legautentikusabb zenei tartalmakat és atmoszférát megteremteni. Egyébként napközben is ezek a sportok, maguk a versenyek is zenei aláfestéssel mennek, tehát óriási hangulat lesz már napközben is. Este meg a hazai hip-hop, pop, magyar előadók, pontosabban a hazai előadók és a külföldi előadók közül is komoly világsztárok lesznek péntek, szombat, vasárnap. A helyszínről még nem beszéltem, ez a régi nagyvásár telep épülete, ami egy picit elfeledett terület volt az elmúlt pár évben, magára is volt hagyva, viszont ennek az eseménynek az volt az egyik kulcs momentuma, hogy ezt a területet, ami ott a Soroksári úton a Csepeli bejárótól egy picit balra található, adjuk vissza az embereknek, és kapcsoljuk be egy picit Budapest vérkeringésébe. Úgyhogy a régi nagyvásártelepen kerül péntek, szombat, vasárnap megrendezésre az esemény. És még egy fontos dolog, ami szerintem nem elhanyagolható, igen, hogy ingyenes a rendezvény. Szuper. Úgyhogy bárkit, akkor mindenkit és bárkit is várunk szeretettel. De jó. Akkor fantasztikus hangulatra lehet számítani péntektől vasárnapig a World Urban Games. Szent Viktor, köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Köszönöm szépen a meghívást.